99. Zsoltár. Az Úr átvette az uralmat, gyűjjenek össze a népek, kerubokon trónol, induljon meg a föld. Nagy az Úr a Sionon, és fölséges minden népek fölött. Adjanak hálát a te nagy és félelmetes nevednek, mert szent az. A hatalmas király az ítéletet szereti. Te állapítottad meg a jogot, ítéletet és igazságosságot tetettél Jákobban. Magasztaljátok a mi Urunkat, Istenünket, boruljatok az ő lábának zsámolyához, mert szent ő. Mózes és Áron az ő papjai között, és Sámuel azok között, akik segítségül hívják az ő nevét. Segítségül hívták az Urat, és ő meghallgatta őket. A felhő oszlopban beszélt hozzájuk. Megőrizték az ő bizonyságait és a parancsolatot, melyet nekik adott. Urunk, Istenünk, te meghallgattad őket. Isten, te kegyes voltál hozzájuk, de megbosszultad a találmányaikat. Magasztaljátok a mi Urunkat, Istenünket, és boruljatok le az ő szent hegye felé, mert szent a mi Urunk, Istenünk. A 100. Zsoltár. Örvendjetek az Úrnak minden földek, szolgáljatok az Úrnak örvendezéssel, járuljatok az ő színe elé újjongással. Tudjátok meg, hogy maga az Úr az Isten. Ő alkotott minket, és az övéi vagyunk, az ő népe és legelőjének bárányai. Lépjetek be az ő kapuin hálaadással, az ő csarnokaiba himnuszokkal. Adjatok hálát neki, és áldjátok az ő nevét. Mert édes az Úr, örökké való az ő irgalmassága, és nemzedékről nemzedékre az ő igazsága. A 101. Zsoltár, Dávidé. Irgalmasságról és ítéletről énekelek, neked zsoltározok, Uram. A szeplőtelen úton fogok érteni, mikor jössz hozzám. Szívemnek ártatlanságában járok, házamnak falai között. Nem teszek a szemem elé igazságtalan dolgot, a törvényszegőt gyűlölöm, nem fog hozzám tartozni. A romlott szív távozzon el tőlem, a gonosztevőt nem fogom ismerni. A fele barátját, titokban rágalmazót el fogom némítani. A gőgös tekintetűt és fölfuvalkodott szívűt nem fogom elviselni. Szemeim a föld hűségeseire néznek, hogy mellettem éljenek. Aki szeplőtelen úton jár, az fog nekem szolgálni. Nem fog a házamban lakni, aki gőgösen cselekszik. Aki gonoszul beszél, nem fog megállni a szemem előtt. Kora reggel elnémítom a föld minden bűnösét, hogy szétszórjam Isten városából mind a gonosztevőket. A 102. Zsoltár. A meggyötört imái, aki elfáradva az Úr előtt önti ki szorongatottságát. Uram, hallgasd meg az én imádságomat, és az én kiáltásom jusson eléd. Ne rejtsd el tőlem arcodat, szorongatásom napján hajtsd hozzám füledet. Amely napon segítségül hívlak téged, hamar hallgass meg engem. Mert elenyésztek, mint a füst, az én napjaim, és csontjaim kiszáradtak, mint a rőzse. Levágták, mint a füvet, és kiszáradt a szívem, mert elfelejtettem megenni a kenyeremet. Sóhajtozásomnak szavától csontom a húsomhoz tapadt. Hasonló lettem a pusztai pelikánhoz, olyan lettem, mint a bagoly a romok között.
Virrasztottam, és lettem, mint magányos veréb a háztetőn. Egész nap gyaláztak ellenségeim, akik haragudtak rám, ellenem esküdtek. Mert a hamut, mint a kenyeret ettem, és italomat könnyekkel kevertem. Haragod és dorgálásod miatt, mert fölemelvén a földhöz vertél engem. Lehanyatlottak napjaim, mint az árnyék, s én, mint a széna, kiszáradtam. Te pedig, Uram, örökre megmaradsz, és a te emlékezeted nemzedékről nemzedékre. Te fölkelvén könyörülsz Sionon, mert itt az ideje, hogy könyörülj rajta, mert eljött az idő. Mert tetszettek szolgáidnak az ő kövei, és az ő porán megkönyörültek. És félni fogják a nemzetek a nevedet, Uram, és a föld összes királyai a te dicsőségedet. Mert fölépítette az Úr Siont, és megjelent a maga dicsőségében. Letekintett a szükölködők imádságára, és nem vetette meg a könyörgésüket. Irassék föl mindez a jövendő nemzedéknek, és a nép, mely majd teremtetik, dicsérni fogja az Urat. Mert letekintett magasságos szentélyéből, az Úr az égből a földre alá tekintett, hogy hallja a megbilincseltek nyögését, és föloldja a halál fiait, hogy hirdessék a Sionon az Úr nevét, és az ő dicséretét Jeruzsálemben. Amikor majd összegyűlnek a népek és az országok, hogy szolgáljanak az Úrnak. Megalázta az uton az én erőmet, megrövidítette napjaimat, és mondom, én Istenem, ne vigyel engem napjaim félidejében, nemzedékről nemzedékre vannak a te éveid. Kezdetben alapoztad meg a földet, és kezednek művei az egek. Azok majd elvesznek, te pedig megmaradsz, és minden, mint a ruha előregszik, és mint a takarót váltogatod őket, és elváltoznak. Te pedig ugyanaz vagy, és a te éveid nem fognak elfogyni. A te szolgáid fiai lakni fognak, és ivadékuk a te szemed előtt meg fog szilárdulni. A 21. fejezet. Mint a vízfolyások, olyan a király szíve az Úr kezében, ahová csak akarja, odahajlítja azt. A férfi minden útját helyesnek látja, a szíveket azonban mérlegre teszi az Úr. Irgalmasságot és ítéletet cselekedni jobban tetszik az Úrnak, mint a vágó áldozatok. A szemek fennhordása és a szív kitágítása a gonoszok mécsese, bűn. A szorgalmas gondolatai mindig bőségre visznek, de minden elhamarkodott mindig inségben van. Aki hazudozó nyelvel gyűjt kincseket, a széltől hízik a halál csapdái számára. A gonoszokat vádolja tulajdon erőszakuk, mert nem akartak ítéletet tenni. A férfi gonosz útja idegen út, aki pedig tiszta, annak egyenes a tette. Jobb a tető sarkában ülni, mint veszekedős asszonnyal közös házban. A gonosz lelke rosszra vágyik, nem könyörül a fele barátján. Ha megbüntetik a gúnyolódót, bölcsebb lesz a kisgyermek, és ha oktatják a bölcset, befogadja a tudást. Elgondolkodik az igaz a gonosz házáról, hogy bajba taszítsa a gonoszokat. Aki bedugja fülét a szegény kiáltása elől, maga is kiáltani fog, és nem fogják meghallgatni.
A titokban adott ajándék kioltja a haragot, és az ölbe adott adomány a legnagyobb méltatlankodást. Öröm az igaznak igazságot tenni, és romlás a gonoszságot cselekvőnek. A férfi, aki letéved az okosság útjáról, az árnyak gyülekezetében fog lakni. Aki szereti a lakomákat, inségben lesz. Aki szereti a bort és a kövér falatokat, nem fog meggazdagodni. Váltság az igazért a gonosz, és az igazakért a rossz. Jobb a pusztában lakni, mint veszekedős és haragvó asszonnyal. Kívánatos kincs és kövérség a bölcs hajlékában, és az oktalan ember szétszórja azt. Aki az igazságosságot és az irgalmasságot követi, életet és igazságosságot és dicsőséget fog találni. Behatol a bölcs az erősek városába, és legyőzi az erőt, amiben az bízott. Aki vigyáz a szájára és a nyelvére,